Komoly pénzügyi terhet jelenthet a felsőoktatás a diákok és szüleik számára. Az intézmények kínálatai közül minden önköltséges alapképzés féléves tandíja 100 000 forint fölött van. Ennek teljesítésére vagy lakhatás és egyéb kiadásokra sokan igényelnek diákhitelt. A Diákhitel Központ az elmúlt évek alatt már több mint 380 000 hallgatónak biztosította a pénzügyi segítséget. Csak 2016-ban összesen 14,1 milliárd forintot utalt a diákoknak, jelentős részét októberben és márciusban, a fél éve kezdetekor. Két konstrukció közül választhatnak a hallgatók, a diákhitel egyet saját célra, szabadon felhasználhatják. Ebben az esetben az igényelt összeg maximum havi 50 000 forint lehet. A diákhitel kettő ettől kötöttebb, csak önköltséges hallgatók igényelhetik. Itt a diákok nem kapják meg az igényelt összeget, hanem a Diákhitel Központ egyből az intézmény számlájára küldi. Ez azért is népszerű a diákok között, mert akár az 1 millió 350 ezer forintos orvosi képzéstandíját is hitelezi a központ. Mindkettő esetében kitétel, hogy 40 év alatti legyen a hallgató. A diákhiteleket minden hónap 15. napjáig lehet igényelni. Az első szemeszterben és a második szemeszterben is 5 alkalommal. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy az első hiteligénylési időpont, amire most a diákoknak, a hallgatóknak készülni kell, az szeptember 15-e. Aki eddig az időpontig leadja a diák hiteligénylését, ő az azt követő hónap közepén, október 15-én tud hozzájutni a megigényelt diákhitelhez. A visszafizetéseket minden diáknak felszólítás nélkül, az utolsó aktív fél év után 4 hónappal kell kezdeni. A diákhitelnek nincs előre rögzített futamideje, a törlesztés attól függ, hogy milyen jövedelemmel rendelkezik majd az adós. De a diákok díjmentesen előtörleszhetik a hitelt akár már az egyetemi évek alatt is. Az első 2 évben a mindenkori minimálbérnek meghatározott százalékát, szabad felhasználású diákhitel esetében 6, a kötött felhasználású diákhitel esetében pedig attól függően, hogy korábban mekkora hitelt vett föl az adós, 4 és 11 százalék közötti összeget kell fizetni. A harmadik évtől pedig úgynevezett jövedelemarányos törlesztés lép életbe. NAV-tól megkapjuk a hallgatónak a 2 évvel korábbi bruttó keresetét, és ennek az összegnek szintén az előbbiekben elsorolt százalékának megfelelő összeget kell fizetni. A Diákhitel Központ adatai alapján az adósok 70%-a minden hónapban az előírtnál nagyobb összeget törleszt, hogy ezzel is csökkentse a futamidőt. Ezt szintén díjmentesen tehetik az adósok, ahogy az egyösszegű végtörlesztést is.